Amikor vevőként az ingatlan közvetítő előtt írásban ajánlatot teszel, akkor tulajdonképpen létre tudod hozni a szerződést. Sziasztok! Ez itt a Jog és Valóság csatorna második adása, én dr. Kolozsvári Kis István ügyvéd vagyok, és most az ingatlan ügyletekről fogunk beszélni. Azt fogom elmondani, amit a telefonban szoktam elmondani azoknak a személyeknek, embereknek, akik felhívnak engem azzal kapcsolatban, hogy ingatlant akarnak eladni, vagy ingatlant akarnak venni. A vevőknek is, és az eladóknak is fogok egy-egy dolgot mondani, ami szerintem fontos, és amit minden esetben elmondok nekik a telefonba. Az első, ugye a vevői esetben az, hogy amikor közvetítő előtt tesz valaki írásban ajánlatot, akkor azzal létre tudja hozni a szerződést, akkor, hogyha azt az eladó elfogadja. Ugye az ingatlan közvetítői szerződések eleve úgy vannak kialakítva, hogy ha egy minimum árat elér a vevői ajánlat, amit írásba foglaltak, akkor az eladónak kötelező azt elfogadnia, hiszen különben közvetítői díjat kell akkor is fizetnie, ha nem fogadja el. Na most ezért kell óvatosnak lennünk, amikor ingatlan közvetítés útján teszünk vételi ajánlatot, mert az létrehozza a szerződést, és ha egy létrehozott szerződésről beszélünk, akkor az egy érvényes, polgári törvénykönyv szerint érvényes adásvételi szerződés egy pici szépséghibával nem jegyezhető be az ingatlan nyilvántartásba. De az ingatlan adásvétel minden kellékének tényállásszerűen egyébként megfelel. Na most itt akkor már a tartalmát az írásbeli ajánlatok bizonyítják, ha mennyire bizonyítják, ezek a közvetítő előtt tett ajánlatok, és bizony azt 5 évig lehet követelni mind a teljesítését, mind valóban, hogyha el kell tőle állni, mert az eladó nem hajlandó azt mondani, hogy elenged minket, akkor bizony meg kell vásárolnunk, vagy el kell állnunk a szerződéstől írásban, és akkor egy hosszas jogvita keletkezik. De ez az eladóknak is veszélyes egyébként a közvetítői adásvétel során, hiszen őnekik pedig gyakorlatilag el van adva az ingatlanjuk egy olyan vevőnek, akit ugye még nem is láttak, és akkor azzal a vevővel meg kell állapodni, hogyha valamilyen oknál fogva például nem tud létrejönni mégsem az ingatlan nyilvántartási bejegyzésre alkalmas szerződés is. Nekem ugye volt olyan kis tapasztalatom, hogy fűrészüzem működött az udvarba, az SMS szerint ez később derült ki, stb. Tehát bizony érnek meglepetések az embert, hogyha csak az ingatlan közvetítő nézi meg azt az adásvételt, azt az ajánlatot, és nem egy ügyvéd, aki feltérképezi részletesen a szerződést. Tehát azt szoktam mondani a vevőimnek, hogy ne tegyünk vételi ajánlatot, küldje meg az eladó adatait a közvetítő úrhölgy, szeretettel várom őket az irodában, és akkor ott már egy olyan szerződést fogunk aláírni, amit én előzetesen kiküldtem, és minden részletre kiterjed. Ezt egyébként rengeteg ügyvéd kolléga csinálja jól, úgyhogy azt gondolom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, de a lényeg az, hogy ezt érdemes megtenni, és érdemes ügyvédhez fordulnotok. Olyan ügyvédhez, akiben megbíztok, mert a vevői oldalnál ez nagyon fontos az én álláspontom szerint, hiszen a vevőknek a nagy része lakni szeretne az ingatlanban, nem befektetési célú ingatlanvásárlásról van szó, de ha arról van szó, akkor is óvatosnak kell lenni, de ha lakni akarunk, akkor végképp óvatosnak kell lenni, mert ugye ha nincs hol laknunk, az azért igen kellemetlen tud lenni, ha valamilyen oknál fogva egy ingatlan ügylet félrefut. Az eladóknak azt szoktam elmondani, mert amikor vevői megbízás már megérkezik, és most már szerződni fogunk, én mindig felhívom az eladókat is, nem vagyok ezzel sem egyedül, sok ügyvéd kolléga fölhívja, azt gondolom, hogy ez egyfajta iparági standard, én felhívom az eladókat is, beszélek velük, mit akarnak eladni. Azért kérdezem meg tőlük, hogy mit akarnak eladni, és ezt részletesen átbeszéljük, mert ugye a adásvételi szerződésnek ez az egyik kérdése, és ugye az eladókat terheli tájékoztatási kötelezettség Magyarországon, tehát a hibás teljesítésért, a szavatossági jogokért akkor áll meg az eladó felelőssége, hogyha nem tájékoztatta a vevőt megfelelően a szerződéskötéskor, vagy azt megelőzően arról, hogy mit adott el neki. Tehát, ha rossz a villanykapcsoló, csöpög a csap, csöpög a WC, eldugoló a WC, leveri az áramvédő kapcsolót a sütőnk, akkor ezekről mondjuk el a dolgokat, a tényeket, az üzemeltetési tényeket a vevőnek, mert akkor kerülünk mi eladóként abba a helyzetbe, hogy mi tájékoztattuk és szóltunk ezekről a hibákról, úgyhogy ha annak a javítási költsége 2 millió forint, hát akkor annyi, azt nem tudtuk, hogy mennyibe kerül a javítása, de azt tudtuk, hogy volt egy hiba, és megmondtuk. Meg lehetett volna nézni, stb. Jobban, akkor már meg tudunk nyerni egy hibás teljesítési ügyet, de ha nem szóltunk arról, hogy a kültéri kapcsolók nem működnek, és az kiderül, hogy azt át kell vezetékelni az egészet, és az több millió forint, akkor sajnos azt lehet, hogy vissza kell adjuk.
egy bírósági per végén, és ezért óvatosnak kell eladóként is lenni, és ezeket előzetesen tisztázni kell, hogy a vevő olyan helyzetbe kerüljön, hogy tudja, mit vásárol. Ugyanis a vevőnek megnézési kötelezettsége nincs, tehát a jogszabály és a kúriai gyakorlat is az, hogy egyedül az eladót terheli a tájékoztatás kötelezettsége. Fontos az is, hogy amikor eladók vagyunk, akkor a társasház dolgairól is tájékoztassuk a vevőt, tehát hogy mennyi hitel van, várható-e felújítás, mert a társasházi közös tulajdonban lévő hibákért is vállalhatunk adott esetben jogilag, vagy terhelhetnek ránk bírói úton felelősséget. Úgyhogy azt is érdemes elmondani, én azt szoktam mondani a vevőimnek is egyébként, de az eladóimnak is, hogy küldjék ki az összes SMS-t, és az SMS-t, de küldjék ki az összes közülési határozatot is. Miért? Mert akkor értesült a vevő arról, hogy milyen problémák vannak a házban, ami érdekes lehet, és akkor nem kerül olyan helyzet. De most nyilván lehet itt az adatvédelembe belemenni, hogy mit szabad kiküldeni, mit nem, de nagyjából a lényeges részekről kell tájékoztatni tulajdonképpen az eladónak a vevőt. Nem kötelező kiküldeni a közgyűlési határozatokat, de én azért szoktam ezt javasolni, mert akkor így tulajdonképpen mégis első kézből értesül arról a vevő, hogy mi zajlott a házban az elmúlt években. Úgyhogy nagyjából ezt tudtam erről elmondani nektek az ingatlanügyekről, ezt mondom el mindenkinek, akivel telefonon beszélek és megkeres, azért bátorkodtam ezt megosztani veletek. Hogyha kérdésetek van ezzel kapcsolatban, akkor kommentben tegyétek fel, megpróbálok rá válaszolni. Egyébként meg iratkozzatok fel, próbálok minden héten a saját élettapasztalataimból, ezért is hívják Jog és Valóságnak a csatornát, mert a saját ügyvédi tapasztalataimat próbálom megosztani veletek. Tehát minden héten próbálok videót feltenni, iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót, ha megbízás van, keressetek meg, és addig is a viszontlátásra. Sziasztok!